Sziasztok! 2024. augusztus 1-ével megjelent a legújabb Imperial Star Destroyer, azaz az új birodalmi csillagromboló, amely a 75-394-es kódot kapta, 10 pluszos és 7 minifigurát tartalmaz. Maga a készlet 1555 darabos, és kapunk mellé egy 180 eurós árcédulát, ami azért nem kevés. Amihez viszont társul egy nagyon remek készlet, 7 darab minifigura, amiből az egyik, ugye a 25. évfordulós gyűjthető minifigurákból az egyik, nem más, mint Cal Kestis, és másik 6 remek minifigurát. Ugye a dobozt, amit kibontjuk, látható, hogy ez is ez a új doboz design, tehát hogyha felvágjuk a ragasztást, le tudjuk húzni a doboz tetejét, és már is látjuk, hogy benne 14 darab számozó zacskó van, és kapunk hozzá egy matrica ívet is. Ugye ez a doboz szerintem azért is jó, mert hogyha elkezded összeépíteni, és ugye nem tudom, régen nektek volt olyan problémátok, nekem igen, hogy elkezdtem összerakni a készletet, ugye közben lett van másik dolgom, össze kellett volna pakolni. Most itt ez a probléma megoldódik, fogod, beleszórod vissza a zacskókat bele, és már vissza is lehet csomagolni az egészet, nincsen szanaszéjjel, nem hagysz el belőle semmit. Nézzük meg magát a dobozt. Ugye látható itt is a 25. éve Lego Star Wars. Kapjuk ehhez a 25. évfordulóhoz ezt a dizájnt rajta, szerintem nagyon király. És ugye itt van előről látható a mi kis Star Destroyerünk a minifigurákkal. A doboz tetején látható Commander Praji. A doboz hátulján pedig megkapjuk a játékfunkcióit ennek a hajónak, látható, hogy látszik, hogy szétnyitható, lehet mozgatni az ágyúit, és látható, hogy a belsejébe is azért kapunk egy-két újdonságot is. Nézzük meg magát a összeszerelési utasítást, egy elég vaskos füzetet, ugye az elején igazából szokás szerint nincsen semmilyen információ, ez nem egy UCS készlet, viszont egy annál drágább készlet. Ugye az elején nem kapunk semmit, igazából 302 oldalas az összeszerelési, és kapjuk a 14 zacskót, hogyan is kezdődik ez az egész. Igazából az első 3-4 zacskóból magát az elejét, illetve a belsejét kellett összeépíteni a hajónak, utána kapta meg ezt a keretet, igazából magát az egész tartókeretet, ugye maga az alja lapos a hajónak, utána jön rá ez a keret, amire majd később ugye a burkolatot fogjuk összeszerelni, ugye minthogy rajta van a keret, akkor jön a külső ilyen váz, aztán össze kell építeni a hajtóművet és a tetejét, ugye ezt a felső fülkét, amiben ugye bár kéne legyen, ugyanolyan irányítják a hajót, és amint ez megvan, utána jönnek rá az oldalai, igazából az egésznek alulról kezdődik, az alsó részhez rakod rá a felső borítást, és ezt az egészet tudod is szétnyitni, majd legvésőképpen ugye a záró burkolat a ágyúkkal kerül rá, és így igazából akkor lesz kész a teljes készletünk. Úgyhogy az összeszerelés maga egészen jó volt, összerakni a burkolatot az volt egy kicsit unalmasabb az egészben, de amúgy maga a készletnek a többi része elég izgalmas volt, voltak benne elég jó építési trükkök, illetve egész jó építési megoldások, nekem nagyon tetszik. Amit sajnálok az, hogy a felső híd részében igazából nem tudunk minifigurát rakni a hajónak. De nézzük magát a készletet. Ez egy 42 cm hosszú készlet, tehát egy elég nagy készletről beszélünk. Hál' Istennek egészen masszív, tehát nem patyognak le róla az elemek, és itt is kezdődik igazából az első, szerintem számomra nekem nagyon tetsző megoldás, az, hogy ha kinyitjuk ezt a két kis ablakocskát, akkor ki tudjuk húzni a tartófület, amivel ugye szállíthatjuk magát a repülőt, és látjátok, rángatom, nem esik le róla semmi. És amint lerakjuk ezt a izét, visszatesszük a hordozó részét, és visszasukjuk az ajtókat, és már nem is látszik, hogy ez a régebbi készleteknél teljes mértékben látszódott, ugye ez már a harmadik kiadása a Star Destroyernek, ami ilyen játékcélra épült, ez már a harmadik, és egyben a legkisebb is, illetve az első volt azt hiszem 52 centi,
és sokkal kevesebb elemből állt, aztán jött a második, ami már még kisebb lett, 48 vagy 50 centi, és ugye ez a harmadik, ez a legkisebb, viszont ez áll egy a legtöbb elemből. Ezt majd láthatjátok a videón, hogy egy összehasonlítást csináltam az áráról, illetve a méreteiről, illetve a darabszámról is. Ugye itt rögtön látható egy matrica, itt kívülről csak ezt az egy kis matricát kellett ide felrakni így a felső hídra. Maga a felső híd egy üreges dolog, viszont nem tudunk bele sajnos minifigurát tenni, viszont baromi jól néz ki ennek ellenére. Ugye megfordítjuk a hajót, ugye ide hátulját ezt ki tudjuk nyitni, ide tudjuk elrakni ezeket a lézereket, ebből kettőt ide el tudunk dugni, és igazából itt tudunk tárolni. Sajnos semmi más nem tudunk ide berakni, mert nem fér be, tehát nincs elég hely neki. Esetleg egy-egy pisztolyt valamit ide el lehet dugni, de azt el tudjuk rakni a belsejében is. Szóval igazából ide kerülnek a kilövőink. Aztán, ha már kilövőknél tartunk, szerintem egy tök jó megoldással megoldották ezt, hogy el legyen dugva a kilövő szerkezet, maga csak a lövedék látszik ki, és itt ha lenyomjuk ezt az elemet, akkor kilövi a lézereket a hajónk. Igazából tök jó eldugták, nagyon jól meg van oldva, ez egy kis elemmel igazából csak megnyomod lefele a kilövőt, és már ki is lőtte. Aztán, ha már itt tartunk, nézzük meg a következő külső játékfunkcióját a hajónak, ami egyben az, hogy igazából tudjuk a tornyokat mozgatni, ez kibehúzogatással lehet mozgatni a tornyainkat előre-hátra, ez megtalálta a hajónak mind a két oldalán. Ez is egy tök jó építés volt, szerintem tök jó megoldották a Legónál ezt, hogy így mozgatható legyen. És igazából ez az egész nagy, amiben rajta vannak az ágyúk, ez egy nagy épület, ezt el tudjuk távolítani a hajóról nagyon egyszerűen, igazából kihúzzuk, és ez egy nagy masszív építmény, amit így igazából ketté is tudunk szedni, ha akarunk, ez ilyen pöckökkel van összekapcsolva. Úgyhogy ez lenne a felső része a hajónknak. Vannak igazából a szárnyai még, ezeken igazából kívülről más játékfunkciót nem kapunk. Nézzétek meg, tök szépen ki van dolgozva mind a két oldala. Tehát ahhoz képest, hogy játékra készült ez a készlet, egészen jó kinéző készletre sikerült. Nézzétek meg akkor a hajtómű részeit. Tehát nézzük a hajónak a hátulját. Igazából látható, hogy kapott 3 nagyobb hajtóművet, 4 kisebbet. Ugye ez mind felnyi alkatrész, ilyen különösebb felnyi alkatrészek, és a nagy hajtóművekbe belerakták ezt a világos kék színű elemet. Szerintem baromi jól néz ki, és jól megcsinálták. Nézzétek meg, hogy itt a hajtóművek mellett kapunk ilyen kis kivehető ilyen csempéket, ez csak így pöttyökbe így oda van rögzítve, úgyhogy szerintem tök jó, tök szépen megoldották. Alulról a hajónak igazából egy nagy laposság az egész, alulról semmilyen kidolgozásunk nincsen, igazából nem úgy, mint a UCS Star Destroyer-nél, itt nem nagyon foglalkoztak az aljával, hát ugye bár ez egy játékkészlet igazából. Úgyhogy ennyit a hajónak a külsejéről. Amit még talán hozzátennék, hogy azért, hogyha megnézitek, a felső toronyrészt, ugye, ahonnan irányítják a hajót, azt is ahhoz képest egész szépen megcsinálták, elég részletes, hozzá, amit elvárunk ettől a készlettől 180 euróért. Úgyhogy nyissuk ki a hajónkat, igazából, hogy ezt a felső löveges részt ezt eltávolítjuk, akkor már ki is tudjuk nyitni a két oldalát a hajónknak, ugye a felső részek és az alsó részek is mozognak, és így kapunk egy nyitott belső teret, amit meglepően jól kidolgoztak. Kezdjük rögtön az elejéről, ugye itt kapunk ilyen kezelőfülkéket, tehát ilyen kezelőpaneleket, ahova be tudunk ültetni emberkéket, és ugye itt tud sétálni a hídon a Darth Vader, mint ahogy a filmekben is. Túl sok hely nincsen, egy-két minifigurát be lehet rakni, és ide a hídra ugyebár a Darth Vadert. Ugye kaptunk itt printelt alkatrészt 3-at, egy kezelőpanelt és 2 ilyen kisebb ilyen szellőzőnek mondanám, és a másik 6 darab elem, ezek matricázva vannak, tehát ezek mind matricák, viszont annak ellenére egész jól néz ki. Aztán, hogy haladunk hátra, ugye itt látható a emelő szerkezet, ugye itt ilyenkor láthatóvá válik, hogy itt tud emelni a hajót, és egész jól egyenesen meg is áll. Itt kapunk egy ilyen kis tárolót, amiben van egy ilyen
hát igazából nem is tudom, hogy mi. Láttam videóst, aki azt mondja, hogy ez egy easter egg, és ugye a Jedi Fallen Orderből, mikor a Cal Kestis gyűjtögeti ezeket a kis, nem is tudom miket, úgyhogy ez lenne easter eggbe. Ugye a régebbi Star Destroyerekhez volt ez a Holo Palpatine, ezt is adhattak volna ide hozzá, de ehhez ilyen kis easter egget, mondjuk easter eggnek adtak. Aztán van mellette egy kis printelt vezérlő, illetve kapunk egy fecskendőt is. Aztán, ami nekem nagyon tetszik, ugye ez a holoasztal, ahol láthatók, hogy a jó és a rossz hajók hogyan helyezkednek el. Kisebb hajók is, szerintem ez a holoasztal egy tök jó megoldás. Nekem nagyon tetszik, hogy megcsinálták, ez így ugye mozgatható, forgatható, és itt tudják elemezni ugye a történéseket a mi kis birodalmiaink. Aztán hátul van még két printelt elemünk, ugye ezek is ilyen vezérlőpanelek, illetve ez a matricázott két ablak, ugye ez is ilyen hologramos kezelőpanel, mondjuk így, amivel láthatjuk a hajó állapotát, illetve a TIE Fighteringnek az állapotát, és hogy helyezkednek el kint a világűrben. Szerintem ez tök jól néz ki, bár a ragasztásra figyeljetek oda. Nekem hál' Istennek sikerült úgy nyomatosan felragasztani. Aztán, hogyha megfordítjuk, megyünk a másik oldalba, ugye itt is látható, hogy van itt ez a printelt kezelőpanelunk, kaptunk két darab ládát, az egyikben van egy ilyen fehér távcső, a másikba pedig detonátorok. Egyébként tök jó meg van csinálva ez a kis ládika, ilyen birodalmi printelést kapott, szerintem valami jól néz ki, hogyha megnézitek, és ugye ebben vannak ezek a kis detonátoraink, amiből kaptunk 3 egyébként a készlethez. Visszateszem. Aztán, ahogy haladunk tovább, itt van egy kis asztal, van egy kis forgó székkel, ott is van egy ilyen kis kezelőpanel, illetve egy átlátszó bögre, hogy nehogy megszomjazzanak a mi kis birodalmiaink. Ugye itt is mind a két oldalt van egy ilyen matricázott panel, azok is abban is irányítják a hajót, illetve nézik a hajót. Úgyhogy igazából ez lett volna a belső része, amit mondtam. Igazából én bánom, hogy a felső hídba nem tudunk minifigurát betenni, de viszont, tehát játékra maga ez a készlet tök jó. Itt a belső terét ahhoz képest egész jó kialakították, szerintem elég ötletes, nagyon jó meg van csinálva. Rá tudjuk állítani Darth Vadert ide a hídra, mászik fölül, és ugye ott lent, ahogy dolgoznak a imperialistáink, szerintem tök jó megcsinálták. Mit várhatunk még el? Ami negatívum, fölülre nem kerül minifigura. Régebbi készletekben igen. Viszont tényleg ötletes. És ezt visszacsukjuk, és át is térhetünk igazából a minifiguráinkra. Kicsit komplikált visszacsukni. Így. Át is térhetünk a minifiguráinkra. Kezdjük rögtön Darth Vaderrel a kalandot. Ugye Darth Vader nem új minifigura, ez a minifigura annyiban különbözik a régebbiektől, hogy ugye ez a palástja, ez egy kicsit ilyen keményebb anyagból készült. Ugye ez a minifigura már megtalálható a Darth Vader mechben, illetve a 25. évfordulós magazinban is pillanatosan ugye ezt a minifigurát kaptuk meg. Tök jól néz ki, ugye printelt neki a torzója elől, printeltek a karjai, és láthatjátok, hogy kapjuk ezt a szokásos fehér fejet, sérülésével elől is, hátul is, úgyhogy egy abszolút remek kis minifigura, de nem ez a fő minifigura ebben a készletben. A következő minifiguránk, a Stormtrooperünk, ugye a rohamosztagosunk, ez sem egy új minifigura, ugye ezt már kaptuk a beszállás a Tantive 4-be készletbe, ugyanezeket a minifigurákat kaptunk, ráadásul pontosan ugyanezzel a női fejjel, és hogyha jól tudom, akkor a rohamosztagos mechben is ugyanez a minifigura van megtalálható, tehát ez sem új minifigura, viszont ez ugye már módosítottak a lábán egy kicsit, illetve új fejet kapott, ugye egyetlen egy darab arckifejezéssel, úgyhogy ez is tök jó minifigura, kapunk hozzá egy kis lövőt, úgyhogy ez is egy kis király minifigura. Szóval a következő minifiguránk Commander Prachi, ugye őt még nem láthattuk egyik készletben sem, ez egy teljesen új minifigura, ugye ez egy elég fontos karakter, igazából a 4. részben volt látható, érdekes, hogy még eddig egyik készlethez sem adták ki, viszont most megkaptuk a minifiguráját, ugye látható, kapott egy kis printelést a torzóján,
karján semmilyenféle printelés nincsen, illetve a lábán sincs. Hátulról is egy egyszerű printelése van, és látható, hogy egyetlen egy darab arc kifejezéssel rendelkezik. A sapkája tök jó, a sapkája megtalálható a birodalmi logója nagyon picibe, ami nekem sajnos egy picit sérült, illetve kapott egy kicsi pisztolyt a kezébe. Úgyhogy ez egy tök király minifigura, főleg, hogy új ehhez a készlethez. Szerintem ez sokat dob a készletem. A következő minifiguránk egy birodalmi ember, igazából ő megkapta ugyanazt a sisakot, amit Prachi. Ugye látható, neki is egyféle arckifejezése van, ő egy ilyen irányító, pontosabban ilyen vezérlő emberke. Látható, hogy neki azért már ki van dolgozva a torzója is, lába is, ilyen világos szürke színbe kaptuk, hátul is kapott egy egyszerű printelést, ez is egy nagyon király kis minifigura, ugye ez is egy teljesen új, ez sem volt még másik készletben sem megtalálható, úgyhogy azért kapunk új minifigurákat ehhez a készlethez rendesen. A következő minifiguránk egy Imperial Gunner, ő is nagyon király, láthatjátok, hogy neki azért már van ez egy nagyobb logó a sisakján, oldalról ilyen kis vezérlők, tehát tök jó sisakja van a minifigurának, printelt a torzója, illetve a lába, a karjára ő se kapott semmilyen printelést, ugye ez egy Gunner, ő irányítja az ágyúkat, van egy kis pisztoly a kezébe, hátulról is kapott egy kis printelést, illetve ő is csak egyféle arckifejezéssel rendelkezik, és ha jól látom, ráadásul ő egy női karakter. Úgyhogy ez a minifigura is nagyon király, nekem nagyon tetszik a sisakja, meg maga az egész minifigurának a kialakítása. Ez is, mint mondtam, ez is teljesen új, ebben a készletben megtalálható csak. A következő minifiguránk egy Imperial Navy Trooper. Ez is egy nagyon király minifigura, láthatjátok ezt a mérgesebb arckifejezését, ő is kapott egy torszóprintelést, se a karján, se a lábán máshol nincsen printelése sajnos, kapott egy nagyobb blastert a kezébe, illetve neki már két arckifejezése van, egy komorabb, a másik pedig egy idegesebb, viszont nézzétek meg, milyen királyú meg van csinálva a sisakja, teljesen hozza a filmben láthatott karakternek a sisakját. Ez egy teljesen új alkatrész, teljesen új minifigurához, tehát hogy ezért kapunk ehhez a készlethez rendesen minifigurákat, ami miatt érdemes beszerezni a készletet, bár azért még mindig ott a 180 eurós árértékarány, tehát az ára neki, illetve az, hogy jelenleg kb. Csak a Lego oldalán elérhető ez a készlet. Aztán itt az exkluzív minifiguránk, aki hát megmondom az őszintét, egy kicsit csalódás számomra. Ugye Cal Kestis még sehol nem kaptuk meg, illetve volt neki hát a robotjának egy külön készlete, az a megépíthető nagy BT1-es robot. Hozzá sem kaptunk Cal Kestis, viszont most megkaptuk ehhez a 25. évfordulós kiadáshoz, ami számomra kicsit csalódás, hogy miért nem kaptunk hozzá poncsót, a karja miért nincs neki kiprintelve, szépen megcsinálva. Attól függetlenül a torzója meg van csinálva, egész jól, szép printelés kapott, ilyen kék alapra ráprintelték itt hát lényegében a poncsóját, illetve a felszerelését, úgyhogy a lába is szépen printelve van, illetve hátulról is meg van printelve, megkapta ezt a jellegzetes séróját, és láthatjátok, van egy nagyon mérges arckifejezése, és egy ilyen nyugodt arckifejezése, illetve a kék lézerkardja, ugye rajta van ezen a állványon, ami sajnos nem áll a neve, csak az, hogy 25. évfordulós Lego Star Wars. Szóval, jó az a minifigura, örülök, hogy kaptunk Cal Kestist, viszont miért nem kaptunk hozzá poncsót, ami ugye kb. Mind a két játékban megtalálható volt rajta, miért nincs kiprintelve a karja neki, tehát hogy szerintem ezek nem foglalkoztak eleget ezzel a minifigurával, viszont mindenféleképpen jó, hogy kaptunk ilyen minifigurát. Úgyhogy összegzésképpen, srácok, maga a készlet jó, szerintem nagyon királyú megcsinálták. Jó, hogy újra kiadták a Star Destroyer-t, örülök neki, mert ugye nekem az előző kettő nincsen meg. Mindenféleképpen be akartam szerezni és bemutatni nektek ezt a készletet. Jól mutat a polcon is, illetve jó, hogy kaptunk hozzá exkluzív minifigurákat, még hogyha többé-kevésbé jók, mindegy. De srácok, 180 euró, hogyha nem kapkodtok, inkább várjatok, hát ha máshol megjelenik más sztórokba is, vagy más weboldalakon. Szerintem nagyon drága az a készlet.
és biztos, hogy ki fogja adni a Lego más értékesítőknek is, és biztos, hogy lesz majd rá akció, vagy bármi. Én mindenféleképpen be akartam szerezni, minél már bemutatni nektek, illetve kíváncsi voltam erre a minifigurára is, úgyhogy hát ennyi lett volna a videó, srácok. Ha tetszett a videó, nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornára, hogy ne felejtsétek el, van lehetőségetek, támogassátok a csatornát, ezt különböző módokon megtehetitek, ott van szuperköszönet, csatornatagság, Bricklinken, ha tőlem vásároltak, az is nagyon király. Úgyhogy köszönöm szépen a figyelmet, további szép napot nektek, sziasztok!